Build it a mountain. Build it a mountain. A képen Zappa hegye Billy. Willy a hegy, felesége egy fa, Ethel, akit a vállán hord. A szám elénekli kettőjük kalandos útját, ahogy átkelnek az észak-amerikai kontinensen a nagyváros felé. A történet szürreális. Ez a festmény Billy portréja. Kicsit mogorva, de egy jó lelkű óriás. Az ujjával való intés idézi a dalszöveget. Ne cseszegesd! Frank Zappa mondta, az információ nem tudás. A tudás nem bölcsesség, a bölcsesség nem igazság, az igazság nem szépség, a szépség nem zene. A zene a legjobb. Nehéz eldönteni, melyik a legközvetlenebb művészeti ág. Legesélyesebb erre a zene. Nem kell hozzá más, mint egy hangszál és egy fül, sőt még az sem. Ha csak ujjaddal dobolsz valaki bőrén, ahhoz persze kell a tapintás, ami nélkül nincs tánc, nincs szobrászat és a többi. Az indiai teremtéstörténet a Manu könyvében úgy mondja, hogy a világ születése egy félkör alakú fényrepedéssel kezdődött, ahogy az kiszakadt az őssötétségből. A metafora szerint egyidejűleg és egyszerre ennek a sarló alakú fénysávnak a hangja Óm, ami a világ rezgése. A létező anyagi és éteri síkokon ez a rezgés hozza létre a jelenségeket. Ez az alaprezgés számunkra az anyagi síkon is a fény, a hang, a tér. Érdekes, milyen archaikus szó magyarul a világ. Akárhogy is van, a művészetek többi ága hajszálnyira követik a zenét, de igazából elválaszthatatlanok egymástól, átfedik egymást, a szinesztézia nem verseny. A valóság megértésére való törekedés a teljesség megismerése felé halad. Nem részletében akarjuk megérteni, megélni azt, a világban keresve egyszerre mind a 8 érzékszervünkkel fordulunk a világ felé, ezeknek a szintézise láthat mindenek mögé. A 6. érzék, az egyensúlyérzék, avagy térérzék, ami rávezet az önérzetre és az öntudatra, a 7. a humorérzék. A babona szerint az 5 érzékszerv csak befogadó irányban közvetít. A spektrummezők behatárolt sávjain belül észleljük az idegi ingert, ami félig helyes, mert a mozgás valójában kétirányú. Aki komponál zenét, képet, tervezett épületet, az tudja, és te is tudod, hogy ugyanazon a csatornán, amin át képzetet alakítasz belül a külső világról, ugyanúgy vetítesz is a belsőből a külsőbe, élő nyomodhatsz. Nem pusztán passzív befogadó vagy, hanem aktív teremtő is, amikor hanggal, mozdulattal és kimondottan egy szándékkal érsz hozzá a világhoz. Mint aki távolról szeret, gondolatban ápol valakit, vagy aki szemmel ver mást a buszon. A távolság, mint üveggolyó, azaz a televízió, vagy a rádió, saját belső képességeidet teszi át egy finom, hívjuk ezt éteri közegből, egy durvább elektromágneses és már anyagi szintre. A felfedezést nem a semmiből találta ki, egy olyan képességed lett lefordítva, ami már volt és van. A 8. érzék legyen a 3. füllel való hallás képessége. Ezért a legnehezebb és leghitelesebb műfaj talán biztosan a költészet. Ennek eszköze a verbális intelligenciával létrehozott és átadott tér, hangok, gondolatok sora, feltétele pedig egy szűk, csak azt a nyelvet beszélő közönség. Fel sem merül a kérdés egy vers hallatán, hogy azt kézzel megfogd. Egy vers így eladhatatlan, nincs világpiaci értéke, azaz megfizethetetlen.